Ott jön Gyuri, basszátok meg. Lehet meg elgurult a gyógyszere. Kaptunk. Találjátok ki valamit. Szóval, ha kivenne egy 9 órás pihenőt, akkor pont 80 szoros cent Pestről DN46-osba, bazd meg. 80 cent paletta cserébe, bazd meg. Jó, hogy nem neutrális, hogy ejtsen teherbe. Jó reggelt, baszod. Tudjuk, szarul indul az év. Szarul indul az év? Itt van. Nézd meg ezt. Nézd. Egy kicseszett számba 66 palettáról csak januárban fel. Oké, erre biztos van magyarázat. Ja igen, tudod, volt ez a cserésmerő Lidl-nél. Ja, amit egy lengyeltől kaptunk. Igen, és ledumáltok, hogy nem cserélünk. Tudod, Zoli, te intézted, mondd el neki. Ja, elintéztem. Elintézted. Foglaltál lengyeltől cserés munkát, és te elintézted? Hogy a faszomba intézted el? Mondtam neki, hello my friend, paletta lenni szar, nem cserélnek. Hello my friend, így beszél mind. Jogos. És bireg? Mi a jó kurva nyelv az a bireg? Hát az... Megint szopatni akarják a fuvarozókat. tudod. Ennyi, baszol. Igen, ennyi. Hát nem erre megy ki az egész. Igen, igazad van, de amúgy ezek az idióták még ki is küldtek egy kamiont Angliába. Mi voltunk mi? Hát kurvára nem én voltam. Ti intézzetek ezt is. Itt az aláírásod, baszod. Nem lesz gond, szkenel egyet Calais-ba is mehet. Calais. Calais-ban? Igen, azt mondta. Calais mondtál. Dehogy? De igen. Calais-nak kell ejteni, te húgyadú. Felfogtad? Tudom, hogy ki vagy a bireg miatt, és hogy Angliába küldtem az autót, de nyugi már, bazd meg. Legalább üresen hozod össze azt a kurva autót. Természetesen szóltam nekik, hogy importot semmiképp. Már lefoglalta. Meghalt, te veszed ki. Mi Gyuri, a fasz csináltál? maxálunk pár napot, de lesz pénz. Meg fog ölni. Hát nem örülsz, hogy legalább itt palettát nem kell cseréljünk majd? Ennyi. Apád faszával szórakozz, ne felel. Mi ez a hegelmanos megbízás?